Na szevasztok gyerekek, én Le vagyok, és ez itt egy Minecraftos Survivor sorozat lenne. És Gamer Hunter 09 vagyok, és ez itt egy Minecraftos Survivor sorozat lenne. El is akarom kezdeni a Minecraftos Survivor sorozat. Na de, most Survivor lesz, és az lesz a neve, hogy Minecraft sorozat. Ez itt tök jó. Na jó van. És akkor menjen is a mi Minecraftunk. Töltse már be a... Várjatok, míg a... Jó van, betöltötte. Itt vagyunk a kis erdőcskénkbe, amit nagyon nem szeret. És legalábbis nagyon nem szeretek. Utálom az erdőt. Ezt nem szeretem. Utálom az erdőt. Mindegy, fáj. Hogy laggol meg? Várjatok. Na. Így már nem annyira laggol. Királyabb most. Verjük, üssük. Ott egy malac. De, és megint. Mindegy. Kraftoljuk le a dolgokat. Nekem így nem tetszik valahogy. Mindegy. Vágjunk tehenet akkor. Gyere! Hol vagy? Hol vagy? Itt vagy. Adott 3 húst és 2 bőrt. Na de, most letesszük a crafting table-t, és megkraftoljuk a csákányt, mert én először a csákányt szoktam megkraftolni. De viszont iratkozzatok fel a csatornámra, mert új csatornát kezdtem el, de viszont iratkozzatok fel sokan a csatornámra. Remélem felfogtok, mert még csak egy feliratkozom van, eléggé ciki. Lucky-nak megvan a 200 000 feliratkozó. Hát jó van, mert ő híres videós, de ő is egy olyan jó ember. Jó ember? Hülye vagyok én. Na mindegy. Üssük ki. Így. Én mindig 16-ot szoktam írni. És akkor ezeket el is dobjuk a vízbe. Ide kiállok, leporodok. És akkor dobjuk. Egy bele van esve. Ennyi az egész. Na de. Craftoljunk sticket. A stick az kell. És egy baltát, egy kardot, meg egy kőcsákányt is craftolunk. Ide tesszük a kardot, a csákányt, meg a kőbaltát. De viszont én most egy ilyen föld alatti házat építek. Csinálok. Szeretem a föld alatti házakat.
Bocsánat, hogy nem beszélek, csak elmerülök a játékba, és nem tudom. Csak nézem, hogy nem látszódnak a felhők, vagy valami. Ja. Így. Igen, és akkor itt kibővítsük. Leszarom most a homokot, azt is ki kéne ütni a homokot, így. Sódert is. Sóder az nem kell. Majd itt kiépítsük jobban. És egy kis dizájnos házig, föld alatti házat akarok. Szerintem így jó lesz. Aki meg szeretné kérdezni, milyen mivel veszem fel a videót, az a screencast videó, ezt le lehet tölteni. Pénzes az biztos, de az Zaptoidról meg lehet találni. Aki ismeri a Zaptoidot, az csak beírod a Google-ba, hogy Aptoide, és akkor kiadja, hogy install Aptoide, az csá. Most minden ingyen van. Húha, eltöröttem. Csákányom. Mintha gyorsabb lenne. Mindegy. Ez így jó. Nem akartam beizélni. Mondjuk szélesíthetném rajta, de most nem akarok. Most jelen pillanatban. Na, megyünk el a földet. És ezt a kis lyukacskát temessük be. Nem szoktam hangosan beszélgetni. Ugyebár, nem tudom miért. Mennyi setting. Szép elveszem. 6 darab setting. Majd a bőr helyett teszem ide. Így. Spruce shuffling. Mindegy. Kirakjuk. Kicsit laggolám de a videó miatt. Ja. Mobizennel régen aval videóztam, de szerintem az eléggé szar volt. Mindez. Ez jobbak, hát Mobizen is jó volt. De előre olyan gyors volt így, hogy... Már bocsánat, hogy az éve. Üssük ki. Vágjuk. És tegyük be ide a crafting table-t. Most ennél jobbat nem tudtam építeni. Ja, hogy még bírok? Aha, mindegy. Kül nekünk egy chest, itt is van. Ide lerakom a crafting table mellé. De milyen gyors már. És evel köszöntem. Sziasztok! Akinek tetszett a videó, lájkoljátok, iratkozzatok fel. Én mindaztok.